Sziasztok, én Zoli vagyok, és ez itt a Legendary MC-n bújócska, velem van Ákos. Sziasztok! Na, gyerünk már, gyorsan vesztem, gyere! Utolsó! Várjatok már! Siess! 20 másodperc, 19, 18, 15, 14, 13, jó, itt vagy. Alma. Ez ugye Alma. Ja. Tudom, már kiírtatta azért, Nem, Te milyen izé vagy? nem mondom meg. Blokk. Én megmondom. Na. Én kaktusz vagyok. Tényleg. Ez hogyha nem hiszed el, nézd végig majd a videót. De ez olyan cuki vagyok, amikor így izé vagyok. A hunyó felébredt. De nem tudok itt a izénél változni. Szilárddá, mert nem vagyok szilárd. Ez egy szar hely volt. Te milyen hunyó? Te milyen izé meg vagy? fognak ölni. Engem is! Inkább futok. Kidobtam a pacskert. Húzok inkább. Inkább bebújok ide. Azaz, jó helyet találtam, tesó. Én is. Ha idén a hunyó, én ledarálom őt simán. Egyedül vagyok csak itt. Neked 3 szíved lesz, 5 kajaszinted van. Neked hány kajaszinted van? 5. Mindenkinek? Pedig múltkor még 3 volt. Mindegy. Yes, relation. Megöltem a helikillet! Kis 9 éves. Egy szíve volt. Persze, hogy megöltem. Ez a cukorra lehet? Így lett is csatornán neved? Iratkozz fel! Nem. Jó. Bocs. Mit írsz? Ákos. Mi? Mindjárt látod? Mit kezdök? Engem is. Mit kezdök a coinokkal? Semmit nem lehet egyébként. Ja. Semmit nem. Hallod, te milyen blokk vagy? Mondd már meg őszintén, én elmondtam. Én kaktusz vagyok. Te volt az a másik kaktusz. Persze. Megöltem! Tudom, mert szíve volt egyébként, hogy üt valamilyen blokkot, kézzel lehet max ütni. Karddal nem, hogy csomó élet lemegy. Haha, kis hülye. Megtaláltak. Egy kaktusz keres, nem már vagyok egyedül! Anyu! Kaktusz vagy, tudom. Így leírtam a gömböket, mennyi van, és nekem meg neked. De nem tudod, hol vagyok. Ez így könnyű, egyébként nehéz. 30-ra mit csinálsz meg? 30-ra mi lesz a téted egyébként? Hát ide senki nem jött még, ahol én vagyok simán. Hol vagy? Nem is Zoli, PLS, itt vagyok magad, de ne üss meg, PLS! Ne üss! Ne üss! PLS, itt vagyok magad, ne üss, PLS! Nem is itt vagy. Tudom, 100 000. Nem tudok sírni sem, pedig szólít a melkasom. Hol vagy? Ez ki volt? Azaz. Én a TNT-khez bújtam el. És látlak titeket. Biztos? TNT? TNT. Nincs is TNT. Tudom. De volt TNT, csak én nem az vagyok. Vagy egy kaktuszoknál vagyok, nem tudom. Helyen. Nem vesztek észre, komolyan mondom.
És nem vesznek észre alatt 10 másodpercnél futok. Hol vagy? Mondjuk már meg! Mondom, 10 p-nél megmondom. Hallod, ez nem is bujó, a szaszi, én is XD. Hallod? 10 p-nél megmondom, én hol vagyok? Na. Én egy ilyen vízesésesnél vagyok, és most kezdek el futni. Ákos vagyok, szép és lazán locsolok, vagy húzok haza, bum! Itt, sziasztok, sziasztok! Nem Ez az! Ott voltak két izé volt előtte. Nem érdekel, megyek még egy. Vesztem. Ok. Hagyjuk ezt. Na most együtt bújjunk el. Nem, akkor gyorsan megtalálsz, hogyha te meghalsz. Nem baj. Nem is vagyok 9. Jó. 19. Harmadik rész van neki. Ki én? Nem te. Az a kis az... nem, akkor azt mondom, hogy nem érdekel 9 kis nakedli. Adjál már. Akkor mi 5 éves? Az. Te milyen blokk vagy? Te? Én könyves polc. Milyen? Könyves polc. Ez jó. Gyere, de látsz engem, hogy én futok, még a spavnom. No, esküszöm, no. Ha meg a vízesésbe kéne, ide húzz innen. Én ide akkor nem ide bújok, akkor megyek a vízesésbe újra vissza. Ne! Elbújtam! Zenszén kokonos lélősem, mamma. Sokolom, szerbusz, szisza, nincs szisza, csókolom, szerbusz. Mi bajod? Ezt írt az előbb a gyerek a Koppány 21. Itt van a húgyó előtt! Csókolom, szervusz, van szisza, nincs szisza, csókolom, szervusz. Megöltem a gyereket egy lövéssel, egy nyillal meglőttem a gyereket, azt meghalt. Csak komolyan nem látod, hogy meghalt? Itt vagy! Könyves volt! Most hol vagyok akkor? Láttalak! Itt a vízeszésnél, én is itt vagyok oda. Én megyek a vízesésbe inkább vissza, mert onnan szép a kilátása. Is. Na most nem vagyok már Szilárd, mert az én nevem nem Szilárd. Nem vagyok Szilárd, mert az én nevem Iván. Apu azt mondta, hogy én nem vagyok Szilárd, hanem folyékony. Hallod? Én nem vagyok Szilárd, én nevem Iván. Nem vagyok Szilárd, az én nevem Iván. YOLO! Hashtag YOLO! Hallod, inkább támadjuk már meg, tesó. Biztos, hogy Meg nem támadjuk a vagyok. gyereket. Ne menj el! Pú! Menj Azt eltalált a búkát! menj vissza! Megpróbálok elbújni valahova. Ide, hoppá. Ott láttalak, hogy ott mentél. Megtalált egy gyereket, de ügyes, egyet megtalált végre. Az még van, a 151 másodperc, azt már egy gyereket megtalált, de ügyes, mondom, hogy ügyes. Rendes. Jó helyen vagyok most. Én is. Tök. Nézd, amit írtam ki. Te is mondtad, Peti. Jó, és huntik, Peti! Megtaláltak! Segíts! De mi vagy? Gyere, fussál felém, azt Attila. előlem aki. Attila. Eldobta a Lol. pacskát. Látod, itt lövöm a gyereket! Lövöm a gyereket! Anyu!
Nem már megtaláltak téged. No. Milyen blokk vagy, Zotya? Téged megtaláltak? Engem még nem. Csak majdnem megöltem sabnodolra. Milyen blokk vagy? Állj! Mi most kiüt? Amúgy te milyen blokk vagy? Könyves volt? Én semmilyen, mert engem ma megtaláltak. Téged is? Engem is. Engem állabb, mint téged, csak úgy. Azért kérdeztem, na még egy gyerek van. Azon felébredtél, hát miért előtt nem aludtál? Nem gyarús nekem minden semmi egyébként, de ott ez nagyon gyarús nekem ez a blokk. Meg ez is. Neked minden gyanús. Meg te is gyanús vagy. Kicsi milyen blokk voltál egyébként? Ilyen goldért, hát aranyért. Ja, ez voltál te, aki ott volt bebújva? Ja, az láttalak, csak nem akartam oda menni, mert igen, gyorsan megtalálnának. Mit írtál ki? Na, kérdezte, hogy miért csatorna neve. Azt akkor kiírtam, hogy neked mi, meg nekem mi. Na nagy S betű. Ennyi. Nem, az mindegy, hogy milyen úgy így is megtalálok. Gyerek, üljétek ma meg aztán, hogy a gyereket... Meghaltam. Nem baj, hát... Még egyet játszok. Videózol egyébként még? Videózol? Western. Gyere, Western. Zen, kokonos idejlélő. Hol vagy? Western. Gyere már. Nem látlak. Van. Westernbe. Azt hiszem, hogy vasl írod a szó szerint. Ja. Nem duplával, hanem simával. De nem úgy kell beírni. Nem baj. Western megyek. Westernbe, Aki azt mondja a haveromra, hogy bolond, annak én ráálltok egyet nyakára, hogy kapcsolom egy nyakasta a játékba. Szó szerint. Mi? Tudok ennek adni. Ki a hiúnyó? Ki a hiúnyó? Hallod, figyelj, mit írok neki. Attila. Nem tudom leírni, azt tudom, hogy ne írj, részletes. Te mi vagy? Te? Te? És te előbb te kérdeztem. Nem baj. Én Goldor. Amit te voltál előbb. Na, az hívtalak. Te mi voltál? Te mi vagy? Mi a kocsiban Na, te mi vagy, Zotya? Attila. Na most mondjad már, mert te sosem mondod el. Aztán jövő héten, hogy viszont. Nem vagyok még megtalálva, nyugi, mert még el se kezdődött a játék, most kezdődik el. Nickelodeon! Yeah! Te hol vagy? Te milyen blokk vagy, Zotya, mert nem talállak. Megyek vízesés. Ricky, te milyen blokk vagy? Hallod, a villám MC, hogyha ide jön, én fejbe lövök egy... Hallod, itt van a villám MC. Tudod, segbelőném még pucsit, azt segbelőném. Megtegyem? Megcsináljam? Nekem mindegy. Hallod, de megy jobban előre. Inkább. Nem, Segbelővem most, azt akkor utána befutok. Eltaláltam a gyereket! Meg segbelőttem szó szerint. Gyere, vízesés. Ha nem tudok, mert körülöttem van 2 hunyó. Vagy bujó. Hunyó. Mármint a... Hallod? Egyik az hol van egyik hunyó? De a Szandéknak is gátja volt? De amúgy nem vízesésben vagyok. Mit kell a Szandék? Járnám. Anyu, kedves, itt van körülöttem valaki. Anyu! Au, belemertem a fotelletbe. Bum ba ba bum bam bum ba ba bam bum ba ba. Annyi villám MC meg is halt, mert ölték őt. Milyen nokedli hangotok van? Nokedli azt mondja. Nézd, amit írtam. Nokedli azt mondja.
Hallod? Írok egy neki zenét. Kedli azt mondja. Na kedli. Nagyon nagy. Nézzük, mit írtam? Mi van? Gyere rám, Nézzük itt. decision ki a mélyedet. Ez volt a szövegben, ezt énekelték. Gyere rám, no, ketten vagyunk. Tűn, tűn, tűn. De egy kicsit milyen blokk, hogy mondom, mert én nem haltam meg, addig jó. Szóval Bozsák. Apuval készítettünk egy ilyen számozsákot, egy ambaj nélkül, azóta mondtam. Valaki kemény. Valakit kemény. Itt párbaj van. Ki a Józsi? Gyere rá, hallod, mennyien vannak hunyók? Egyiknek meg kéne halnia, mert akarok menni máshova. Jó. Amúgy is állom. Neked írta. A buros kucsok. Ha itt a gyerek, azt körülöttem van két hunyó, hogy menjek oda? Itt van bent valaki. Lesz-e? Akkor most kell Hallod? félni? Yes, sir. Csad! Itt lebemegyek, nem vesz észre! Levár! Nem, mert tudom, hogy milyen blokk vagy legalább. De addig gonosz vagy. Amúgy én Nem átmentem a vizeséstől, meg kergettek. baj, meg tudlak bárhol találni. Tudom, hogy hol vannak a szalmarákok. Nem. Na, most nem tudom, hol van, vigyázzál. Látsz ennyi, hogy egyébként mennyire látsz most szerinted? Látlak. Nagyon? Mondhatni. Nem, ez nem annyira gyanús, de ez itt nagyon gyanús valamelyik itt blokk. És most elmentem tőled, vagy inkább közelebb megyek hozzá? Jaj, majdnem kértem olyan tejszálmosát, vagy... De nem akartam kijönni, csak majdnem. De nem győzni fogsz. Nem baj. Nekem amúgy több pénzem van, így is, úgy is. Amúgy a vizes is be voltam. Persze. Persze. Na Az ennyi igaz. van ez a videó. Tetszett, nyomjatok egy lájkot. Amúgy nézd meg a videót. Iratkozzatok fel. Rám, Ákosra és sziasztok! Sziasztok!